Sziasztok! Ez a silvermoon.hu pár perc pénzügy sorozata. Ma a cost average-ről lesz szó. Megnézzük, hogy mit is jelent, működik-e, mik a határai, és hogy miért van az, hogy nagyon sok helyen azt hallottad, hogy akár saját bőrödön is tapasztaltad, hogy az pénzügyi szférában ezzel próbálják eladni a terméket. Az, hogy miért a cost average-rel próbálják meg eladni egyes ügyintézők a terméket, az egyrészt ugye múlik azon, hogy megpróbálnak szakértőnek tűnni. Ha már ismernek hozzád képest plusz egy szót, akkor hozzád képest egy picikével előrébb tartanak. Ez nem azt jelenti, hogy jó helyen tartanak, hanem az, hogy előrébb tartanak. A másikok, ez pedig szerintem a fontosabbok, hogy a pénzügyi piacon való gondolkodása az embereknek valamiért fordítottja a hétköznapi élethez képest. Ha te a Tesco-ban azt látod, hogy egyre olcsóbb és olcsóbb valami, akkor örülni fogsz neki. Ha azt látod, hogy egyre inkább drágább és drágább, akkor nem fogsz neki örülni. A pénzpiacon ugyanez pont fordítva működik. Minél inkább mennek fölfelé az árak, annál inkább ösztönözve érzi magát az átlagember arra, hogy vásároljon. Minél inkább zuhannak az árak, annál inkább azt érzi, hogy el kell adnia. Holott ez működhet pont fordítva is. A pénzügyi szférában sikeresek pont ettől sikeresek. Akkor vesznek, amikor olcsó, ugyanúgy, ahogy te is akkor veszed meg a Tesco-ban a terméket, amikor olcsó, és ők akkor adnak el, amikor éppen drága. A cost average nem más, mint az átlagköltség. Nézzük meg, hogy hogy is működik. Ezen az ábrán azt látod, hogy két valamilyen terméket vásárolunk. Teljesen mindegy, hogy fizikai terméket, vagy éppen részvénykötvényt, bármit. Vegyük azt, hogy most éppen cukrot meg lisztet vásárolunk. Elindulunk ugye az első pontban, nem feltétlenül az első évben, hanem ugyanolyan időközönként vásárolunk belőlük valamennyit. Az első etapban is, a másodikban is, itt is. Majd a 10. pontban eladjuk. Ha megnézed, akkor a kék és a piros vonal jelzi azt a szintet, ami alatti, illetve ami fölötti részek jelzik azt, hogy veszteséges vagy éppen nyereséges volt ennek az értékesítése. Ha most azt veszük, te egy pék vagy, és cukrot meg lisztet vettél, akkor pontosan fogod tudni, hogy ha az A liszt, akkor te marha sokat veszítettél a lisztnek az értékesítésén. Míg ugye a cukron sokat-sokat nyertél. Ugyanis csak az a kis picike rész, a lisztnél ugyanis csak az az icipici rész a nyereséges, amit az első vásárlás környékén tettél meg, az összes többi veszteséges lesz. Addig, amíg a cukornál csak az első 3 vásárlás lesz számodra veszteséges, és az összes többi lesz az, ami nyereségbe fordul. És itt jön be az átlagköltség, ugyanis itt a költségeidnek az átlaga az, ami éppen számít. Mennyit vettél, milyen áron vetted? Ha ezt a pénzügyekben figyelemmel kíséred, akkor fogod tudni azt, hogy zuhanó piacon egyre inkább olcsóbban megvéve az adott értékpapírt, az átlag költségeidet leszoríthatod. Majd amikor az árfolyam emelkedik, akkor drágábban képes vagy eladni. Pusztán attól, hogy az átlagköltségedet figyelemmel kíséred, még nem leszel gazdag. Nézzük meg, hogy hogyan jártál volna akkor, hogyha éppen nem várod meg a 10. alkalmat, hanem mondjuk kiszállsz a 8. pontban. Ekkor pont fordítva fog alakulni a sorsod, a liszten fogsz nagyon sokat nyerni, és a cukron nagyon sokat veszíteni. Nyilván a való életben nem biztos, hogy mind a kettőből egy időpontban szállsz ki, viszont ez mutatja azt, hogy az átlagköltség figyelése inkább egy pénzügyi művelethez kapcsolódó történet. Ha te foglalkozol pénzügyekkel, vagy van vállalkozásod és eszköznyilvántartást vezetsz, készletgazdálkodást vezetsz, ugyanezt fogod használni, mint amit éppen az értékpapírpiacon is meg tudsz tenni. Most nézzük meg 2 példán keresztül, hogy hogyan is működik a való életben a cost average. Az első esetben vegyük azt, hogy Jánosunk befektet éves szinten $100 a Standard & Poor's 500-as indexébe. Ez Amerika leggazdagabb 500 cégét mutatja, és nagyon jól mutatja az amerikai gazdaságnak az éppen aktuális teljesítő képességét. Ezzel együtt nyilván nem csak az amerikait, hanem globálisan is egy jó képet mutat. Tehát, hogyha Jánosunk máshol fektetett volna be hasonló összeget,
hasonló eredményre is tudott volna jutni. No de vissza a cost average-hez. Nézzünk meg 3 opciót. Egyik opcióban azt, hogy csak simán évente ezt a $100, de minden évben befekteti, ugyanabban az időpontban. Következő opcióként vegyük azt, hogy $100 minden évben, és egyetlen alkalommal a kezdetek kezdetén $1000. Harmadik opcióként pedig azt, hogy emellé, a $100 mellé azt az $1000 5 egyenlő részletben fekteti be. Melyikkel hogyan jár? Ha 2007-ben száll be Jánosunk, akkor nézzük meg a végeredményt. Az átlagköltség nagyon jó hatással dolgozott, ugyanis ugye a $200 mindig a mélypontokban vette meg, és a $100 is pont a mélypontoknak a leghosszabb szakaszán tudta megvásárolni, úgyhogy mire 2019-ben ezt eladta, addigra jelentős nyerességet halmozott pusztán azzal fel, hogy egy válságnak a felhajtó erejét kihasználta. Nézzük meg, hogy mi történt volna akkor, hogyha nem egy válság kapujában, hanem sokkal-sokkal korábban, mondjuk a 90-es években tette volna ugyanezt meg Jánosunk. Hoppá, itt egy picit mások történt, ugye? Itt jön az, hogy a cost average-nek azért vannak limitei. Méghozzá az, hogy a piac alapvetően fölfelé tart. Tehát ha te nyereségre szeretnél szert tenni, méghozzá jelentős nyereségre, és nem a napi kereskedés miatt, akkor inkább fektess be egyszerre egy nagyobb összeget. Itt nyilván nem arról beszélek, hogy ha mondjuk neked éves szinten bármilyen megtakarítási célra van egy X mennyiségű összeged, mondjuk 500 000 forint, 1 millió forint, és több nincs, akkor nyilván ennek az egészét fektess be ott és akkor. Ha nyereségre szeretnél szert tenni ezen belül, akkor inkább diversifikálj. Ne egyetlen irányba fektess be a pénzedet, ne egyetlen részvénybe, kötvénybe, bármi másba, mondjuk befektetési alapba, hanem válasz belőlük többet. Válasz 2, 3, 5 saját ízlésednek megfelelően, és saját céljaidnak megfelelően. Tehát a 90-es évektől, hogyha befektette volna Jánosunk ezt az összeget, akkor a legjobban akkor jár, ha egy összegbe fekteti be. De ez nem csak a 90-es évektől lett volna igaz. Bármelyik emelkedő szakaszt megnézed, és ha megnézed, akkor volt belőle egy jó pár, ezt tapasztalta volna Jánosunk, és ugyanezt tapasztaltad volna te is. Tehát összefoglalva, a cost average nem más, mint az átlag költség. Ha figyelsz rá, akkor pontosan fogod tudni, hogy ne add el veszteségesen a befektetéseidet, ha nem muszáj, akkor nyilván tartsd meg, húzd ki az időt, amíg visszaáll a piac. Ha pusztán a cost average-el szeretnél nyerességet elérni, akkor rossz lóra tettél. Ekkor ugyanis pont abból az árfolyam növekedésből fogsz kimaradni, ami az idő előre haladtával természetes úton is megfigyelhető. Ekkor inkább használd a diversifikációt, és maximum, ha nagyon szeretnéd, akkor a választott 2, 3, 4, 5 eszköz közül kísérd figyelemmel, hogy melyikből éri meg kiszállni, és melyikből nem. Remélem tetszett ez a rész, ha igen, akkor iratkozz fel a csatornára, hogy elsőként kapjál hírt a frissítésekről.